hazám, újjászületett néped, nem lehet bilis többé, agyába múlt. Petőfi lelke életre kelt egy álmot, elképzelt büszke szabad magyar hazát, a népszíve egy új ütemre váltott, s együtt dobogva bíztatta önmagát. Mint vadfolyó, mely áttöri a gátat, mely minden rosszat végképp szertetét, egy büszke nép, melyben rég nincs alázat, úgy dönt a hazug korból már épp elég, s bár végül később a túlerő legyőzött, a hősök tette, mint példa, megmaradt. Emléküket a szíved mélyén őrzött, s magyarnak büszkén vallhatod magad. Áldozata valák a gyűlölt idegen önként kormányon érdekében. Úgy van, hogy a
bennünket még mostan is megvette, az Úristen kegyelmeznek. Úgy van! Igazad van! Bizony tenni kell! Tegnap láttam bevontani egy ifjút a Fiakaxba, és hallottam, amikor elmondta, hogy most érkezett a bécsi hajóban. Ő a pozsonyi ifjúság küldötte. Ez is elmondta, hogy Bécsben is kitört a forradalom. Nagy szégyen, hogy a Bécsen elég imádta. A büszke magyar Rákóczi népe elég. Rákóczi népe? Azok az idők bizony elmúltak már. De most itt az alkalom kivívni a magyar szabadságot. Úgy van! Azokat,
mint nagyobb részt, már eddig elég is kellően ápolt hazafiú jóhajtásokat, egy szívvel, egy akarattal elfogadta. Magáévá tevé, sőt azon 12 pontot, melyeket nagy részben a nemzet 1790. év óta törvényhozás útján sajnosan sürgetett. Ezen közgyűlésben az országgyűléshez intézendő kérelmezésként aláírt. Igen, de magyarok szerint a történetében először
hazát, mely szebb a réginél. A ti életeteknek a szabadság olyan, mint a halnak a víz, madárnak a levegő, vadnak a rengeteg. Legyetek inkább halni készek véle, mint élni nélküle. Mitől mindeneteket feláldozzátok érte, a szabadságot megnyerjétek. Nem vesztétek semmit, hanem nyertetek mindent.